Köszi szépen! Illetve mi köszönjük. Már eleve azt is szeretném megköszönni, hogy én azt hiszem... Egy kicsit feladom és hallom már, este van, messze ellátó, az otthon állandót is csinál. A háza nagy, a férje béka, puszilja persze, de nem kíván tovább. És úgy nézed az arcod benne, mint régen a céllövöld éhében. Az a lány, akinek lőttél egyet, finom utalás félképpen. Nekem jó, nézik a tévét, hallgatják a rádiót. Tisztelt néző és rádió hallgató, itt a világ végén csinálnánk egy nagy fotót. Gitár! Ahogy a csapatok mondtak régen a képen, elől a srácok és az edző középen, fekvő, ugoló, térdelő és álló sor. És most nincs más, hogy jöjjön, újságok, hívvel.